Nagyon tele leszünk. A technika egy részét már Megyeri Zoltán kollégánk a film operatőre betette a kis buszba, Matusz János pedig a jelmezeket akasztja éppen fel. Az összpontosítás teljes, annak érdekében, hogy minden felszerelés a helyén legyen, hiszen az erdélyi forgatás a film egyik legfontosabb része. Szerintem felkészültünk, és már nagyon várjuk, mert hát ugye a legfontosabb jelenetei fognak forgatódni a filmnek, ugye Szibériába megyünk, idézőjelben, és ott a havastájakon, fenyvesekben fogjuk felvenni a két főhősünknek a hányattatásait. Matusz János és Kovács Szilvia társrendezésében a 17-es Honvéd gyalogezredben szolgáló magyar honvéd és társának megpróbáltatásairól készül filmetűd. A felvételeken a fiatal székesfehérvári születésű katona Lantai Májer József az első nagy világégés során az arcvonalban megélt harcait, illetve szibériai fogságának embert próbáló történéseit mutatják be naplója alapján. A koncentrációs táborok, ezek fantasztikus helyeken vannak egyébként, mint táj. Tehát van egy Istentől alkotott, csodálatos, érintetlen táj, az ember szöges drót kerítéssel körbekeríti, és azon belül a maga poklát megrendezi. Úgyhogy tulajdonképpen én az Istentől alkotott természetet is szeretném megtalálni ebben az erdélyi forgatásban. A film teljesen székesfehérvári, hiszen egy helyi stáb egy fehérvári fiatalember életét dolgozza fel. A forgatás tavasszal folytatódik. A tervek szerint a bemutató július 18-án a Magyar Királyi 17-es Honvéd Gyalogezred emléknapján lesz.